3,3 milliárdos beruházás bővít a Hübner Nyíregyházán. A cég technológiai és infrastruktúra fejlesztést valósít meg a megyeszékhelyen található telephelyén. Maradhat az ár, az idei gabona termés mennyisége és minősége nem indokolja a lisztárának emelését, közölte a Magyar Pékszövetség alelnöke televíziónkkal. Segítség a kánikulában, 1400 palack hűtött vizet osztottak szét a közterületfelügyelet munkatársai Nyíregyháza belvárosában. Bővít a Hübner Nyíregyházán. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A cég technológiai és infrastruktúra fejlesztést valósít meg nyíregyházi telephelyén. A munkálatok már elkezdődtek, a fejlesztést hivatalosan a múlt héten jelentették be. A 3,3 milliárd forintos beruházáshoz a magyar állam 844 millió forint visszanemtérítendő támogatást nyújt. Ingó Hert ügyvezető elmondása szerint a járműipari gyártóüzem fejlesztése 25-30%-os bevétel növekedést hozhat a német vállalatnak. Ez az új csarnok már annak a beruházásnak a része, amelyet a cég 2023-ig ütemezett. Az infrastruktúrális és ingatlan beruházással egy negyedik gyártócsarnokot alakít ki a KFT nyíregyházi telephelyén. A bővítéssel növeli gyártókapacitását. 10,8 millió eurót fordítunk a fejlesztéseinkre. Ezt az összeget leginkább itt, a nyíregyházi telephelyünkön épületekre használjuk fel, újjal bővítjük jelenlegi csarnokainkat. A beruházásunkat 844 millió forinttal a magyar állam támogatja. A 3,3 milliárd forintos projekthez ez a támogatás jelentős hozzájárulás, aminek nagyon örülünk. A német cég gumitermékeket gyárt, buszos és sínes átjáró rendszereket állít elő. A közeljövőben elkezdődhet az úgynevezett két komponensű koextrudált gumiprofilok gyártása is. A korábbi technológiai fejlesztések során bővült a CNC alumínium megmunkálás és heggesztett alumínium ablakkereteket is gyártanak. A nyíregyházi beruházás technológiai gépi fejlesztést is tartalmaz, mintegy 1,8 milliárd forint értékben. A technológiai fejlesztésekhez kapcsolódva korszerű informatikai hátteret biztosító hardverekre és szoftverekre is költenek. A járműipari gyártóüzem a fejlesztéssel új munkahelyeket is biztosít. A projektben úgy tervezik, hogy több mint 125 embert vesznek fel, ebből már 70-en dolgoznak is. Jelenleg 650 főt alkalmaz az idén 20 éve Nyíregyházán letelepedett cég. A technológiai színvonalának köszönhetően a Hübner nyíregyházi üzeme a cégcsoporton belül gyártásközponttá vált. A Hübner család vállalkozása máshol is folyamatosan bővül. 25-30%-os bevételi emelkedésre számítunk azzal, hogy itt, Magyarországon ezt a beruházást elindítottuk. A nyíregyházi telephely közvetlen szomszédságában lévő iparterületet is megvette 2016-ban a cég, amely további gyártókapacitás bővítésre nyújt lehetőséget. Az idei gabonatermés nem indokolja a liszt árának emelését, közölte a Magyar Pékszövetség alelnöke televíziónkkal. Ez az egyesület egységes álláspontja, tette hozzá Lakatos Tibor. Ebben az évben 5 millió tonnányi búzatermést várnak a gazdák, terült ki a Gabonatermesztők Országos Szövetségének nyilatkozatából. Az elmúlt napokban több cikk is megjelent a liszt drágulásával kapcsolatban. A Magyar Pékszövetség is állást foglalt a kérdés kapcsán, ők nem látják értelmét az emelésnek, ugyanis az eddigi adatok alapján eredményes évet zárnak a gabonatermesztők, összesen 5 millió tonnányi termésben bíznak az aratás végére. A Pékszövetség érthetetlenül fogadta hírt, hiszen az információk alapján, amit az FM-től kaptunk, és a Bancsoda úgy is elmondott, jó termés volt búzából az idén. A tavainak a közel a 90%-a mennyiségben is termett, és ami igazából a pékeket érinti, hogy jobb lett a sikértartalma, mint a tavalyi búzának, ami ugye a kenyérgyártáshoz nagyon fontos. Az étkezési búza aránya is jobb lesz idén a tavalyihoz képest. A tavalyi 40 helyett ebben az évben 50-60% közötti arányjal számol a Gabonatermesztők Országos Szövetsége. A búza aratása július első hetében kezdődött. A hazai étkezési célokra bő 1 millió tonna szükséges. Másfél, közel 2 millió tonna takarmányozásra, közel 2,5 pedig az exportra. A liszt árának emelkedését eddig még nem erősítették meg, de egy esetleges változás nagy hatással lenne természetesen a kenyérre és a pékárura is. Hangsúlyozni szeretném, hogy igazából konkrét információk még nincsenek a
áremeléssel kapcsolatosan nyilván minden malom beszállítójával, vevőjével a tárgyasok kapcsán fogja kirakatni az álláspontját. A DAPIC szövetségnek egységesen az az álláspontja, az idei termés nem indokolja az áremelést. A Világgazdaság cikke szerint a malmok arra készülnek, hogy a liszt árát körülbelül 5-10%-kal emelik majd. A liszt fogyasztói átlagára Magyarországon az elmúlt években folyamatosan változott. Tavaly ez az összeg közel 140 forint volt. 1400 palack hűtött vizet osztottak szét a közterület felügyelet munkatársai Nyíregyháza belvárosában. A vízosztást Kovács Ferenc polgármester rendelte el, tekintettel a kiadott hőségriasztásra. A napok óta tomboló hőségben fontos a nagyobb mennyiségű vízfogyasztás. Ezen felül Nyíregyházán két párakapu is segíti a belvárosban közlekedők felfrissülését. Nyíregyháza belvárosában 32 fokot mutatott a hőmérő délben, de az előrejelzés szerint a hét többi napján 37-38 fok is lehet. A hőségriasztást már kettől kiadta az országos tisztifőorvosi feladatokért felelős helyettes államtitkár egészen péntek éjfélig. Ennek kapcsán Kovács Ferenc polgármester vízosztást rendelt el Nyíregyháza egyik legforgalmasabb pontján. A közterület felügyelet munkatársai mellett Ulrik Attila alpolgármester is vizet osztott a belvárosban közlekedőknek. Most 1400 kis palaféliteres vizet osztunk szét az erre járó nyíregyháziaknak, vagy akik itt vannak most Nyíregyházán. Ugye azt nem kell elmondani, hogy ebben a melegben a vízfogyasztás miért fontos, de ahogy látják a kedves nézők, azért mi álljuk a sarat, mert most is rajtam van egy fekete zakom, mert egy rendezvényről jöttem. Úgyhogy igen, igen meleg van ebben, meg még melegebb. Hát reméljük, akiknek sikerült kiosztani, egészséggel fogyasztják el azt, amit a város tudott adni ebben a pillanatban. Az elmúlt napokban már több meleg rekord is megdőlt hazánkban, kettől péntek éjfélig pedig a legmagasabb, harmadik szintű hőségriasztást rendelték el. Erre akkor kerül sor, ha legalább három egymást követő napon eléri vagy meghaladja a napi középhőmérséklet a 27 Celsius fokot. Ez a tartós meleg a szervezetet is megviseli, ezért is javasolt például kalapot vagy sapkát hordani, minél kevesebb időt tölteni a napon, illetve kiemelten fontos a fokozott folyadékbevitel. A nyíregyháziak akár még a héten is számíthatnak hasonló vízosztásra a hőségben. Ez a nap ez most lement, nem tudom, hogy lesz-e vagy nem, lehet, hogy jövő héten lesz, vagy még ezen a héten, hogyha itt leszek, akkor igen, mert polgármester úr most szabadságon van. Megpróbálunk mindent megtenni azért, hogy ebben a flaszteres hőségben az emberek minél jobban érezzék magukat. Nyíregyházán párakapu is segíti a felfrissülést. A Kossuth tér két pontján egész nap nagy a forgalom a frissítő permet alatt. Totálkárosra tört egy személygépkocsi tegnap délután Nyírtelken a Dózsa-György utcában. Az autó egy kanyarban előbb a patkára hajtott, majd két fának is nekiütközött. Személyi sérülés nem történt, az anyagi kár viszont jelentős. A rendőrség vizsgálatot indított a gépkocsi vezetője ellen. A helyi sajtószabadság egyik bástyája esett el, fogalmazott Jeszenszky András az MSZP sajtótájékoztatóján a Kelet-Magyarország tulajdonosváltásával kapcsolatban. A párt nyíregyházi elnöke szerint fájdalmas, hogy egy nagymúltú, magas szakmai munkát végző, a térség korrekt tájékoztatását szolgáló médium került kormány közeli kézbe. Jeszenszky András azt is hangsúlyozta, hogy elfogadhatatlannak tartják az országban, illetve a régióban a médiumok felvásárlását érintő folyamatokat. Mi egyértelműen annak a veszélyét látjuk ebben, hogy a helyi sajtószabadság és a helyi független tájékoztatás csorbulni fog, hiszen erre sajnos nagyon negatív példákat láthatunk az országban, azoknál a megyei napilapoknál, amelyek már áldozatául estek a Fidesz mindent kisajátító politikájának. Kormányra kerülése esetén új nyugdíjrendszert alakítanak ki a Jobbik, hangzott el a párt sajtótájékoztatóján. Többek között differenciált emelést és új nyugdíjszámítást is bevezetnének, közölte Lengyel Máté. Azt is szorgalmaznák például, hogy ne csak a nők mehessenek nyugdíjban 40 éves munkaviszony után, hanem férfiak is, illetve nyugdíjplafont is alkalmazna a kormányváltásra készülő Jobbik. Az én korosztályom összeteheti majd a kezét, hogyha a jelenlegi rendszerben egyáltalán nyugdíjban részesül majd nyugdíjba vonulásunk után. Éppen igazságtalan a jelenlegi nyugdíjrendszer,
miközben egyes nyugdíjasok, a nyugdíjasok többsége 100 000 forint alatti nyugdíjban részesül, és ebből kell gazdálkodni a havonta. Addig vannak luxus nyugdíjak is Magyarországon, amik a 2 millió forintot is elérheti. Perzsa Párduc ikerpárral gazdagodott a nyíregyházi állatpark. A kölyköket hamarosan láthatják, előtte viszont nézzük a híradó további témáit. Két éremmel tért haza Győrből az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválról Hatházi Dóra. A nyíregyházi úszó a 4x100-as vegyes váltó tagjaként a második helyen végzett, a 4x100-as mix váltó tagjaként pedig a dobogó harmadik fokára állhatott fel. Gyula Sándor tanítványa a 100 méter pillangón is bejutott a döntőbe, ahol a hetedik helyet szerezte meg. Egy nyíregyházi játékos is tagja a tajvani univerziádéra készülő magyar kosárlabda válogatott keretnek. A kék cápák irányítója Bus Iván Debrecenben edzőtáborozik a nemzeti együttessel, amely augusztus végén lép pályára Tajpejben az egyetemisták és főiskolások világjátékán. Különleges ikerpárral gazdagodott a nyíregyházi állatpark. A perzsa párducok júliusban születtek, és most választották el először őket anyjuktól, hogy megállapítsák a nemüket és megvizsgálják őket. A kölykök a tervek szerint csak pár évig maradhatnak az állatkertben, mivel a cél az, hogy egy speciális program keretében eredeti élőhelyükre visszatelepítsék őket. A nyíregyházi állatkert újdonsült lakói érkeznek vizsgálatra. A perzsa párduc ikerpár még július elején látta meg a napvilágot. A csöpségek eddig csak anyjuk védelme mellett nevelkedtek. Most először vették ki őket a mama mellől, hogy megvizsgálják, egészségesen fejlődnek-e. Ilyenkor megnézzük, hogy egészségesen nevelkednek-e, jó a kondíciójuk, a súlyuk, megkapják az első féreghajtásukat, illetve megnézzük az ivarát. Ő egy hím. Az ikrek egyik tagja hím, míg a másikuk nőstény. Súlyuk meghaladja a 2 kilót, amikoruknak megfelelő. Mire teljesen kifejlődnek, ez jócskán nőni fog, hiszen a perzsa párduc a leopárd félék között a legnagyobbnak számít. A felnőtt hím súlya elérheti akár a 90 kg-ot, még a nőstény 60 kg-os lehet. A kicsik még egyelőre kék szemükkel hódítanak, bundájuk pedig egy plüss állatéhoz hasonló puha tapintású. Az idő múlásával mindkettő változni fog, a bundaváltás idején szemük is sötétül majd. A kicsik születésükkel egy bűvös számot is elértek. Velük együtt a világ állatkertjeiben immár 100 perzsa párduc él. A mostani picik azonban egy különleges programba is bekerülnek, mivel egy ritka veszélyeztetett fajhoz tartoznak, ezért szeretnék visszavadítani a piciket és eredeti élőhelyükre, a mai Irán területére a szabadba visszatelepíteni őket. Addig azonban hosszú út vár rájuk. A legelső az, hogy minél kevesebb emberi behatás érje az állatokat itt a nevelésük során, ezért mi is csak akkor vesszük el a mamától, amikor nagyon fontos orvosi beavatkozás okán, egyébként a mama neveli az állatokat. Majd amikor már elválaszthatók, felnőttek egy éves koruk után, elkerülnek egy olyan szakember gárdához, akik tudják ezt az átmenetet biztosítani számukra, hogy meg kell tanulniuk saját maguknak vadászni és túlélni a természetben. Amikor ezen a tanulási folyamaton egy zárt térben túljutottak, akkor engedhetik szabadon őket. Ez előreláthatólag egy 3-4 éves munka után történhet meg. A párducikrek azonban ezután sem vesznek szem elől, a tudósok különböző technikai megoldások segítségével a természetben is tovább figyelhetik majd fejlődésüket. Két éremmel tért haza Győrből az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválról Hatházi Dóra. A nyíregyházi úszó a 4x100-as vegyes váltó tagjaként a második helyen végzett, a 4x100-as mix váltó tagjaként pedig a dobogó harmadik fokára állhatott fel. Gyula Sándor tanítványa a 100 méter pillangón is bejutott a döntőbe, ahol a hetedik helyet szerezte meg. 4 arany, 4 ezüst és egy bronzérmet szereztek a magyar úszók Győrben az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválon. Két érem megszerzésében kulcs szerepe volt a nyíregyházi Hatházi Dórának, aki a 4x100-as vegyes, valamint a 4x100-as mix váltó tagjaként állhatott fel a dobogóra. Ez nagyszerű teljesítmény, főleg annak tükrében, hogy az év elején még az sem volt biztos, hogy lábtörése után versenyezhet-e nyáron a fiatal úszónő.
Az oda vezető út nagyon nehéz volt. Ennek megfelelően a sérülések következtében tudtuk, hogy a realitás az, hogy egy döntős helyezésünk legyen, és a váltóba legjobbakat teljesítse, és ez a két váltóba sikerült is éremszerzés, és be tudtunk kerülni a döntőbe is. Ugye a lábtörés következtében 8 hét rögtön kimaradt, azután nem tudtunk intenzíven, ezen fokozatosan kellett dolgozni, közben jött egy kisebb hátsérülés, utolsó 5 napon pedig járt a kórházat a fülével, tehát mindenképpen rányomta a bélyegét a teljesítményére. A tavalyi eredmény 1-0-1-0-6, azzal most dobogon lett volna, és egy percen belül nyerték a 100 pillangót, de úgy képesnek tartom arra, hogy később ezt az időt is megúszta. Hatházi Dóra abszolút pozitív élményekkel gazdagodott az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválon. Váltóval nagyon elégedett vagyok, mindenki megtette, amit tudott, és ez elég volt az éremhez. Egyéniben egy picit többre számítottam, de meg vagyok ezzel is elégedve. Nagyon jó volt, főleg, hogy ugye itthon rendezték, és a VB-re is nagyon sokan mondták, hogy jó a hangulat, mert sok a magyar, és itt is ugyanez volt, tehát a magyarok nagyon jó hangulatot adtak a versenynek. A fiatal úszónő egy rövid pihenőt követően szeptemberben elkezdi a felkészülést, majd jönnek az őszi versenyek, amelyek a decemberi cikluszáró viadallal érnek véget. Egy nyíregyházi játékos is tagja a tajvani univerziádéra készülő magyar kosárlabda válogatott keretnek. A kék cápák irányítója Bus Iván Debrecenben edzőtáborozik a nemzeti együttessel, amely augusztus végén lép pályára Tajpejben az egyetemisták és főiskolások világjátékán. A magyar férfi kosárlabda válogatott is ott lesz a tajvani univerziádén, amely az egyetemisták és főiskolások világjátéka. A keret Debrecenben edzőtáborozik, több korábbi és egy jelenlegi nyíregyházi játékos a soraiban. A két cápák irányítója, Búzs Iván, már szerepelt korosztályos Európa-bajnokságon, az univerziádén pedig Mohácsi Mártit követően képviselheti a nemzeti mezőn a nyíregyházi színeket. Hétfőn még csak 10-en kezdtük meg a felkészülés, a keret 15 főből áll. Simon Kristóf volt csapattársam, ő lemondta, mert új csapathoz igazolt Pécsre, és hát nem örültek neki, hogy kihagyja az egész felkészülést. 15-en vagyunk, szinte mindenkit ismertem, a nagyját személyesen is, illetve jó kapcsolatot ápoltam velük. Ugye van több nyíregyházi is a csapatban, például Kósa Tamás vagy Polyák László, egy nyíregyházi nevelésű játékos. Jó kis lendületes fiatal brigád vagyunk, elég keményen belecsaptunk a lecsóba hétfőn. Hajtós, küzdős edzéseink voltak, és nagy iramú diktálunk végig. A debreceni helyszín nem véletlen, mivel a válogatottat az NBA-be jutott hajdúságiak edzője készíti fel az univerziádéra. A válogatott edzője a Debrecen vezető edzője Berényi Sándor, és a másod edzője pedig Simándi Árpád, ő Szegeden utánpótlás felelős. Az edzőmeccset azt még konkrét ellenfelt nem tudunk, most például szerdán azt tudom, hogy egymás között fogunk játszani egy edzőmeccszerűt, de lesz, ha jól tudom, Debrecenben majd 2, de az a jövő héten. Most csütörtökig fogunk edzeni, ott csütörtök délelőtt még van egy edzésünk, és mennünk el fel Pestre fogadalomtételre, és akkor lesz a keretszűkítés, akkor fog a 12 fős keret kialakulni, és utána még 2 hét felkészülés lesz. A magyar válogatott a csoportmeccseken Szerbia, Tajvan, Dél-Korea és Mexikó ellen lép pályára. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden. Bővít a Hübner Nyíregyházán. A cég technológiai és infrastruktúra fejlesztést valósít meg nyíregyházi telephelyén. A munkálatok már elkezdődtek, a fejlesztést hivatalosan a múlt héten jelentették be. A 3,3 milliárd forintos beruházáshoz a magyar állam 844 millió forint visszanemtérítendő támogatást nyújt. Ingó Hert ügyvezető elmondása szerint a járműipari gyártóüzem fejlesztése 25-30%-os bevétel növekedést hozhat a német vállalatnak. Az idei gabona termés nem indokolja a lisztárának emelését, közölte a Magyar Pékszövetség alelnöke televíziónkkal. Ez az egyesület egységes álláspontja, tette hozzá Lakatos Tibor. Ebben az évben 5 millió tonnányi búzatermést várnak a gazdák, derül ki a gabonatermesztők országos szövetségének nyilatkozatából. 1400 palack hűtött vizet osztottak szét a közterület felügyelet munkatársai Nyíregyháza belvárosában.
A vízosztást Kovács Ferenc polgármester rendelt el, tekintettel a kiadott hőségriasztásra. A napok óta tomboló hőségben fontos a nagyobb mennyiségű vízfogyasztás, ezen felül Nyíregyházán két párakapu is segíti a belvárosban közlekedők felfrissülését. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 2-án szerdán. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat elérik honlapunkon is. Köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra! Folytatódik a kánikula, bár ma északon egy gyenge hidegfront súrolt a térségünket, ennek számottevő hatását nem érezzük, továbbra is igen meleg, száraz légtömegek érkeznek fölénk. Az éjjeli órákban többnyire derült lesz az ég, esőre nem kell számítani. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad. Reggelre általában 19 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben fátyol és gomoly felhők zavarhatják a több órás napsütést, de futózápor csak nagyon kis valószínűséggel fordulhat elő. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad. Délutánra 36 fokig emelkedik a hőmérséklet. Fronthatás nincsen térségünkben. Nagyon erős UVB sugárzás várható, ezért a déli, kora délutáni órákban ajánlott elkerülni a napon való tartózkodást. A következő napokban is sok napsütésben lesz részünk, de vasárnaptól a gomoly felhőkből már nagyobb eséllyel alakulhatnak ki záporok, zivatarok. A hétvégéig fokozódik a hőség, és az éjszakák sem hoznak felfrissülést. A jövő hét elején érkező hidegfront hatására pár fokkal gyengül majd a nappali felmelegedés mértéke, de még a front átvonulása után is meleg nyári idő várható.